Gondolkodtál már azon, hogy az olimpiai lángnak mi a jelentősége? Az olimpiai láng az olimpiai játékok fontos szimbóluma. Az olimpia lángot először antik Olimpia városában, Görögországban gyújtják meg. Ezt a ceremóniát a Héra templomban rendezik, az antik olimpiai játékok hagyományaihoz hűen. A lángot hagyományos módon a napfény segítségével gyújtják meg, egy tükrös paraboloid segítségével. Az olimpiai lángot a görög helyszínről a következő olimpia helyszínére szállítják. A lángot általában futók hozzák el Görögországból, és az út során számos várost és országot érintenek. Az olimpiai lángot az adott olimpia helyszínén ünnepélyesen meggyújtják. Ez az esemény azt jelenti, az olimpiai játékok hivatalosan kezdetét vették. Az olimpiai láng az egész játékok ideje alatt ég, és ezzel a szimbólummal ünneplik az eseményeket és az résztvevőket. Az olimpiai lángot hivatalosan kioltják, az olimpiai játékok záró ceremóniájának vége. Ez azt jelzi, hogy az adott olimpiai játékok befejeződtek. Ha tetszett a videó, akkor kövessetek be minket a napi tartalmakért.